Aludj máskor, ezzel a címmel rendeztek 24 órás vetélkedőt zalaegerszegi középiskolásoknak. A városi diáknapok részeként már hagyomány, hogy a fiatalok egy teljes napon keresztül különböző feladatokat hajtanak végre. A diákok tegnap reggel 9 óta talpon vannak, ám pár perc múlva véget ér a verseny. A helyszínről Gyuk Alexandra jelentkezik. Alexandra, mennyire fáradtak a diákok? Köszöntöm a kedves nézőket, szervusz! Mondhatnám, hogy fáradtak a diákok, de ez a hangulaton abszolút nem látszik. Most zajlik az eredmény hirdetés egyébként, fantasztikus a hangulat. Kérdezem is a diák polgármestert, Szabó Leventét, hogy hogy éreztétek magatokat, mennyire vagytok fáradtak? Most már annyira nem vagyunk fáradtak, pár órája nem ezt mondtam volna, de ugye a harmadik holdpont után már egész jól vagyunk. Nagyon jól éreztük magunkat, nagyon jók voltak a programok, elképesztő, hogy mire képes ez a közösség. Nagyon jó barátságok alakultak ki iskolák között. Nagyon kreatívnak kellett lennünk a feladatokra. Rettendőjük voltak a feladatok, a szervezés elképesztő volt. Nagyon... Melyik feladat tetszett a legjobban nektek? Ez nagyon jó kérdés, mivel rengeteg volt, talán a táncolós feladatok voltak, mert én személy szerint szeretek táncolni. Nagyon szépen köszönöm, már is fordulok egy másik iskola diákjához, Bednárit Botondhoz. Botond, nektek hogy tetszett ez a verseny? Mennyire vagytok fáradtak? Melyik feladat tetszett a legjobban? Hogy éreztétek magatok? Én kifejezetten jól éreztem magam, ez egy elég rendkívüli élmény volt, nem számítottam ennyire jóra. Az egész csapat nagyon keményen dolgozott és beleadtunk mindent, viszont nyilván mindenki nagyon kimerült, én hajnalban majdnem el is aludtam, de ez szerintem beletartozik, és ennek ellenére egy felejthetetlen élmény volt. Hogy teljesített a csapat? Hogy értékeled a teljesítményt? Büszke vagy az iskoládra? Én eléggé büszke vagyok magunkra. Mindenki oda tette magát, minden feladatot teljesítettünk, mindenki kivette a részét a dolgokban. Nagyon szépen köszönöm, és már is a szervezőhöz fordulok, Flajsz Gergőhöz. Ők is végig teljesítették ezt a 24 órát a diákokkal. Mennyire fontos ez a közösségépítő rendezvény, hiszen már 8. alkalommal szervezitek meg, látszik, hogy a hangulat az fenomenális. Ti hogy érzitek magatokat, mennyire fáradtatok el? Igen, ugye a 8. év, de tulajdonképpen azért az egy fontos információ, hogy az elmúlt 2 évben nem volt vetélkedő, és nagyon féltünk tőle, hogy hogyan tudjuk a gyerekeket majd visszaszoktatni, de azt gondolom, hogy a háttérben hallatszódik és látszódik is, hogy fantasztikusan sikerült, a gyerekek nagyon élvezik, az egész vetélkedőnek a lényege nem más, mint az, hogy együtt legyenek, jól érezzék magukat, és egy csapat kovácsolódjon belőlük, de nem kell nagyon magyarázni, hiszen hallatszódik minden. A vetélkedő évről évre megújul, évről évre új téma van, évről évre folyamatosan olyan témákat hoznak be a győri partnerek, amik nagyon fantasztikusak, és a gyerekek minden évben megtalálják azokat a pillanatokat, amik olyan emlékezetesek lesznek, hogy igazából a következő években is ebből tudnak táplálkozni. Mi nagyon reméljük, hogy semmi olyan akadályozó tényező nem fog történni a következő időszakban, ami megakadályozza, vagy meggátolja, hogy a következő években is megtartsuk, mert azért valóban, hogyha 2-3 év kimarad, óriási probléma és nehézség, hogy vissza tudjuk őket szoktatni, de sikerült az idei évben, nagyon-nagyon igyekeztünk, hogy egy fantasztikus élmény legyen. A magyar népmesék világát hoztuk el nekik, mindenképpen ez volt az, ami köré építettük az egész vetélkedőt, és azt gondolom, hogy sikerült professzionálisan felépíteni. Mindenki nagyon elfáradt, a kollégáim is, a zsűri is. Van olyan zsűritag, aki velünk volt 24 órán keresztül. Tudni kell, hogy a zsűri folyamatosan pár óránként változik, de van, aki itt volt velünk, kitartott velünk, vannak mélypontok, vannak magas pontok, és hát ugye a legmagasabb pont most történik, hiszen most hirdetik ki a győztest, lehet hallani nyilvánvalóan, úgyhogy én bízom benne, hogy mindenki elfáradt, mindenki jól érezte magát, és mindenki olyan élményekkel fog tudni hazamenni, ami fantasztikus és emlékezetes lesz neki. Nagyon szépen köszönöm Flajsz Gergőnek. Kedves nézőink, önök is láthatják, hogy hatalmas a hangulat itt az zalaegerszegi városi sportcsarnokban. Most hirdetik ki a 24 órás vetélkedő győztesét, és hát a diákokon abszolút nem látszik a fáradtság. Gyuk Alexandra, köszönjük szépen a tudósítást!